Igen, láttam. Hogy érzi? Rakás. Látom. Ott volt a balán. Tudom, láttam. Lehet, a kocsit csinálták erre a felbogyulásra, nem? Lehet amúgy. Még köztük van egy izé is, várjál. Látszanak? Látszanak persze minden. Nézd. Drift, az jó lett volna. De arra fele már. Jó, csak közben elmennek, azt is akartam. Olyan rolleres. Hogy nyomatja neki? Na, azért a rolleres lecsiskozom. Igen. Az nem benni volt véletlenül Peugeotba? Nem. Az egyik volt osztálytársunk. Látszanak? Látszanak persze. Meg kéne húzattatni, van köztük hagyományos is. Hány perces? Mindjárt nézzük. Ez nem óra volt véletlenül, ja? Húzasd meg! Visszafele végül sikerült levideóznom. Mit csinálnak azok ott? Hát úgy csinálom direkt, hogy látszódjon. Mi volt ez a kukurikú? Zsiguli! Izé Balázsik már elmentek? Azon igen, de ők öt voltak a mentők. Ja igen. Jönnek vissza a kocsisok. Jönnek. Akik lemaradtak, azok most fognak jönni. Tudál, de jó. De hogy látom. Látszód. Jaj. Még tudom fogni, lejtsen véletlenül. Az nem lenne jó, hogy alkot babára. Gergő! Hallotta biztos. Gergő is videózott. Tudom. Jó! De jó, ide fő benzinszok lett. Látod, Gergő is videózott. Láttam. Ennyi volt? Igen.